Próbáld, figyelj! Várjál! És akkor az a kérdésem a Isti, Csalus, meg a táncosok felé. Itt van az, hogy elkallódhat a kabátod, de mivel rajta van a neved, és tudod, hogy kinek adod át, ugye nem fog elkallódni. És az a kérésem, hogy az esernyőket, akik kiviszik, az sem fog elkallódni. Nem én voltam. Az esernyők sem fognak elkallódni, ugye? De ez se civilül, tehát ez is szerepjáték, jó? Leveszed a kabátodat, átadod. Én azt mondom, hogy ezt most csont nélkül fogjuk csinálni zenére, és az fog történni, hogy amikor lekerült ide az anyag, akkor jönnek be, majd odáig kell lejutni, hogy akkor jönnek be a lovashuszárok. Az alkalmi zenekarunk kezet föl, Bláber Misiféle banda. Húzom zenekar, ekkor hagyjátok el a szerepet, visszafordítjátok a hello, Bláber, visszafordítjátok a kabátokat, a kis kabátba jöttök vissza kokátával, és majd mondom. Ott állnak a huszárok, figyelj! Figyelj! Megy tovább a zene! Összeviszi a szél a szabadság hírét. Földözön túl a nyomán, Izár, túl a határon. Távolélős lasszanyák, öltözöl, a legidézett magyar huszárok. Tudajták, miért húslakodtok, jó magyar huszárok? Némelyik szeméből a könny érszivárok, Béla. Álljunk meg zenébe, miért nem szól a Béla mikrofonja? Halló?